Kevesen vagyunk már, akik tudunk erről mesélni, mint átélt, és nem mint olvasott, vagy hallomásból megismert eseményekről. Júniusban, tehát márciusban volt a megszállás, gettó, júniusban, nagyon hamarosan vagonba raktak bennünket, oly módon, hogy jött a falusi főcsendőr, és kiadta a parancsot, hogy egy órán belül pakoljanak össze az emberek 3 napi élelmet és 3 napira való ruhát. Csomagoljanak be. Hát el lehet gondolni, hogy micsoda pánikhelyzet alakult ki. A saját élmény, hogy a bácsi és a 12 és fél éves testvérem felfogván a helyzetet, rosszul lettek, hánytak mind a kettő, és ott volt az édesanyám, meg én a 5 és fél évemmel, és az anyukám csomagolt, és ennek következtében, ennek a helyzetnek következtében, ugye egy évig tartott, tél jött, nem volt kabátunk, mert elfelejtett, ugye hát június volt, és ez volt a helyzet, és nem, ott volt a kabát, szóval ott volt a gettóban, ott hagyta, nem jutott eszébe, hogy kabátot kellene csomagolni. És a nagy fájdalmamra a gettóba bevitt kedvenc babám, a Zsuzsi babám, ami egy ekkora, szép kis, ugye kaucsuk fejű, ám de puha testű baba volt, azt ott hagyta, ott felejtette. És az udvaron kellett gyülekezni, és amikor rája, és én sírtam, hogy a Zsuzsi baba, és könyörgött a helyi csendőrnek, aki nagyon jól ismerte anyukámat, ugye, mert a falubeli csendőr is ismert mindenkit, meg nem engedte vissza, hogy elhozza a babát. Tehát lezárták az épületet, és ezért nem engedte vissza. Ilyen módon, most csak átugorva, egy évig tartott ugye az üldöztetés, és hát egy évig gyakorlatilag nem volt játékom. 5 és fél, 6 éves gyerekről van szó. A vagonnírozásnál, ami az első volt, itt még csak ugye nem rögtön külföldre vittek bennünket, ilyen nagy ruhás kosarak voltak a vagonok mellett, és a csendőrök álltak ott, és mindent, órát, gyűrűt, mindent be kellett dobálni, a jegygyűrűjét anyukámnak, az óráját, a bátyámnak az óráját, ebbe a ruhás így bedobálni, mielőtt felszállt. És utána kinyitották a kis motyót, és kiveszi az ismerős csendőr az édesanyám fogkeféjét, mert azt természetesen becsomagolta. És azt mondta, hogy bedobta a kosárba, vagy eldobta, nem tudom, azt mondta neki, hogy hát erre magának már úgyse lesz szüksége. A másik élményem a szolnoki cukorgyár udvaráról, az már egy esti élmény, elég komplex és szörnyű, és álmaimban visszatérő élmény. Már sötét volt, és esett az eső. És egy falubeli családnak a hasonló korú kisfiú, Tomi nevű kisfiú gyereke
ott volt mellettünk a motyóika. És jött az anyuka, és hát én akkor nem értettem, hogy mi történik, de az történt, mint utólag megtudtam és kiderült, hogy az anyuka már bevette a mérget, és a kisfiának is be akarta adni, és a kisfiú nem akarta bevenni, hogy miért védekezett, mit tudott róla, nem tudom természetesen, de hadakoztak, szóval mellettünk voltak, és hadakoztak az anyuka, hogy megtömje a méreggel, a gyerek nem vette be, sírt, üvöltött, hisztériázott, mint a fajta 5,5 éves gyerek, és akkor elvonszolták a rokonok, az anyuka meghalt. Ezt a családot, a rokonokat és a Tomi nevű kisfiút, azt Auschwitzba vitték, és senki nem jött vissza közülük, úgyhogy valahol találkozott az anyukájával biztosan. Késő este, tehát amikor zuhogott az eső, zajlott az ordítás, ez az élmény, és akkor bekergettek bennünket egy ilyen gyárterembe, kiürített gyárterembe, ott szalmazsákok voltak, na ott találkoztam a összevert embereket, ott láttam. Nem sokáig voltunk itt, és azt csinálták az anyukák, hogy előre rohantak, és hogy ne bántsák a gyereküket, visszarohantak, és behozták a sort. Tehát felzárkóztatták a krumpliszedő sort a gyerekük helyett, hogy megvédjék az ütéstől. Hajnaltól késő estig dolgoztak, mi kicsi gyerekek, mi is voltunk jó néhányan, hát a pajta és a trágyadom, szó szerint trágyadom között játszottunk. Hogy mondjak valamit, az életem első tejfogát a trágyadomban köttem ki ebben a bizonyos majorban. És volt egy család, a Stefanideszék, ahol ugyanolyan korú kislány volt, és ugyanolyan korú fiú volt véletlenül, vagy fél év különbséggel, mint mi voltunk. És egy nagyon helyes, nagyon vallásos, katolikus anyuka nem bírta elviselni, hogy ne segítsen. És bujkálva, ugye, mert hát ő is bajba került volna, bujkálva a mezőn, bokor aljában sütött nekünk piskótát, hogy ízt érezzünk. És az anyukám elmondta, hogy neki elmesélte, ő nagyon jól beszélt németül, elmesélte, hogy elfelejtett nekem babát hozni, és nincs-e valami ócska kis baba, amit tudná nélkülözni. És a kislány elküldte nekem egy ekkora kis kaucsuk babát, és az volt a babám. És én pedig tanár és pszichológus lettem, nem is terapeuta, hanem tanárként és kutatóként dolgoztam, de mégiscsak ez a terület foglalkoztatott. És mindig a humánum, az egymás segítés, az egymás szeretete, megbecsülése, másik ember tiszteletben tartása volt az iránytű, amit követtünk a munkánk során.